Na, sziasztok, szevasztok, szép jó napot mindenkinek! Úgy néz ki, hogy a 2023-as decemberre is bejött egy kis tavasz. Tavalyi évhez hasonlóan, ugye akkor is szilveszter napján sikerült menni egy karikát 17 fok napsütésben, és ez most sincs másképp. Most egy kicsit hűsebb az idő, 14 fok körül van, 15. De hát azért nagyon úgy néz ki, hogy ez most a trend, hogy ilyen enyhe decembereink vannak. Én személy szerint jobban örülnék annak, hogyha a klasszikus március-áprilistól októberig tartana mondjuk a szezon, de hát ki kell használni azt, ami van. Majd valószínűleg megint jól elcsúszik a szezonkezdés ilyen május végére. Meglátjuk, mit hoz a 2024, de most élvezzük a napsütést egy kicsit. De meg az utat. Annyit viszont még, hogy majd valahol a videót megszakítom, mert szeretném nektek megmutatni, hogy meddig jutottam a műhelyen, ugye ez is téma volt. Nincs még kész, erről lesz majd egy külön videó az egész felújításról, de azért mutatok ezt-azt, hogy mégis hogy állunk most. Egész jól, ilyen 80%-os készültségben, de most egyelőre guruljunk egy kicsit, és akkor majd megállok valahol, akkor átváltunk a műhelyre, és aztán folytatjuk tovább. Úgyhogy átadom a hangot a Mocinak, egy kicsit krúzoljunk itt a decemberi napsütésben. Hey.
Jaj, szeretem ezt a helyet. Szálkai tó. Kicsit repüljünk már körbe itt. Mielőtt tovább indulok, mutatom akkor a motorteret. Mit sikerült intézni, mit sikerült eddig építeni. Na, itt van a kis műhely. Így állunk jelenleg, jó nagy kupi van még, vannak még feladatok. Elkészültek az OSB falak, ez itt a szerszámos falam a munkapadom. Vettem polcokat, mondjuk még lehet, hogy kell venni. Elkészült a padló, le lett festve, a falak ki lettek glettelve, festve fehérre. Hát még ilyen rumli van, mert még van feladat. Van itt egy ilyen kis csilles sarok, güllőgarnitúra szettet, ezt jófogáson találtam, ingyen elvihető kategóriában. Pécsről hoztam el, teljesen fasza állapotban vannak. Ami vissza van még, ide akarok egy pultot, ezek a létre állványok, vagy ezek azért vannak itt. Itt lesz egy magas pult, alul polcokkal szemből, a mögé pedig akarok egy íróasztalt tenni, ilyen elektronikai forrasztós saroknak, tetején lesz egy lap, meg be lesz polcozva, és a hátulja lesz burkolt teljesen, és itt mögötte lesz egy asztal. Kicsik pedig, hát ezeket meg le kell csiszolni és lefesteni, ezek pedig így fognak végigmenni, egészen koppig a falig bepolcozva, ide jön majd az a hifi tetejére, meg egyéb köcölékek, meg dekoráció a falra. Hát az OSB tábla, ez azért van itt, ebből akarom megcsinálni itt a burkolást. Itt lesz a polc tetejével egy magasságban itt be akarom zárni ezt a háromszöget. Az aljára kap egy fényt, és ide még lehet, hogy ide a két szerszámtartó fal közé veszek még egy ilyen erba falit, ami a szerszámtartó falat. Van egy olyan verzió, amivel csak ilyen dobozok vannak. Lehet, hogy mindegy közé teszem. Ja, így állunk. Most kupi van, de erről majd úgyis lesz egy teljes egész videó, hogy hogyan készült. Minden munkafolyamatot már rögzítettek egy ideje, egy egész évben ezen munkálkodtam. És most már finishben van a dolog. De ez már csak 2024. Na, vissza a motorra. Na, hát így néz ki, így nézünk eddig. Még nincs kész, de most így még kicsit itthon vagyok, még remélem, hogy be tudom fejezni a nagyobb dolgokat. De most menjünk egy kicsit még. Nem megyek el, vagy menjek el arra? Nem, elmegyünk visszafele. Van ott egy eldugott kis sunyi út.
Na, srácok, lányok, fiúk, ez a videó az ennyi lett volna. Kellemes karácsonyi ünnepeket, ha bár már elmúlt, remélem az volt, de viszont sikerekben gazdag, boldog új évet kívánok mindenkinek. Vannak témaötleteim, meg mit tudom én, egy csomó mindenem, amikből szeretnék majd videót csinálni, motovlogot csinálni, stb. De hát ígérni könnyű, megvalósítani már kevésbé, meglátjuk mit hoz a 2024, de lesz moving aspect, lesz motorozás, meg minden ilyesmi tervben van. Nem is akarom ezt így hanyagolni, csak most az élet kicsit sűrűbb. Na mindegy, visszaadom a hangot a motornak, és meg itt egy kis krúzolás hazafele még hadd legyen a videó végére. Szevasztok!